Hát sziasztok! Nagyon rég nem volt már videó, több oka is van. Mint ahogy említettem, az előző videóban elkezdtem éjszaka dolgozni, és nem akartam ennél a cégnél videózni, de most már úgy vagyok vele, hogy legrosszabb esetben hazaköltözök. De mindegy is, nem ez a cél, de hogyha ez így lesz a videózás miatt, akkor ennek így kell lennie. Már eljöttek velem egy napra, úgy döntöttem, hogy elviszlek titeket magammal. Én már 40 perccel, 42 perccel úton vagyok. Gondoltam, ott benne a sötétben az A41-esen nagyon sok mit nem fogtok látni, ezért ott nem is videóztam. Egyébként már most vettük el a A1-es autópályát, vagy autóutat. Szépen haladunk. A mai napra az a munka, hogy egy Lidl raktárba kell elmenni, ott lepakolni, amit viszünk. Egyfajta tejet viszek oda, az egész pótkocsi oda megy. Onnan fel kell szednünk egy jó nagy adag üreset, tehát tele kell pakolni lehetőség szerint a pótkocsit üressel. Remélem, hogy nem lesz nagyon sötét a videó most. Fel kell pakolni az egész pótkocsit üresekkel, üres ketrecekkel, és azt bevinni Londonba, a tejüzembe, és ott lepakolni, vagy ott lepakolják nekünk, és úgy vissza a telepre. Ez a mai napi program. Szerencsénk van, akkor a tejüzembe kicsit beragadunk, mivel a héten még csak most dolgozunk másodjára, egyébként péntek van, és annyira nincs munka most így januárban, egyébként el is felejtettem mondani, január 23-a van, péntek. Annyira nincs munka most a hónapban, hogy még csak most a héten most dolgozok másodjára, hát reméljük, hogy ez jövő héttől kicsit változni fog. De mindegy is. Szóval a mai napot nagyon lazára vesszük, nagyon ráérünk. Itt a Lidl raktáról annyit kell tudni, hogy ide mi többen szoktunk járni a cégtől. Valószínűleg most én leszek az első, aki ideér, mivel a Lidl-ös sofőrök közül, már úgymond idézőjelben, aki Lidl-ös raktárt csinál, azok közül én kezdtem a leghamarabb. Szóval valószínűleg én leszek ott legelőször, ami csak olyan szempontból rossz, hogy ugye, hogyha vannak előttem, akkor úgy szoktuk, hogy hiába tudunk egymás mellé ráállni rámpára, tehát meg szoktuk várni, míg a másik végez. Pontosan azért, hogy ne legyenek összekavarodva a tejek, mivel ugye több fajta tej van. Most mi whole milket viszünk, az nem is tudom, hogy az mi van, hogy mondjuk magyarul. Az egyfajta tej, mi azt visszük, de ugye van a semi-skim, abban is van 2 pintes, 4 pintes, 6 pintes, ugyanígy a whole milkből, amit mi viszünk, abban is van 2, 4, 6, meg azt hiszem van, azokból is azt hiszem van 1 pintes, az az egész picike tej. Tehát az a feladatuk, hogy ott lepakoljuk az egész kocsi tejet. Arra kell odafigyelni ezeknél a Lidl raktároknál, amit én először nem tudtam, hogy itt magunknak kell ugye lepakolni. Én azt hittem, hogy csak szépen oda megyek, ráállok a rámpára, aztán majd szólnak, a kész vagyok. Igen ám, de hát ez nem így van a Lidl-öknél. A Lidl-öknél minden sofőrnek magának kell lepakolni. És én ezt nem tudtam, és mivel hűtött árut viszek, ezért most nem estetek le, akkor soha nem fogtok meg kicsit igazítani. Remélhetőleg most jól láttok. Így talán jobb. Na tehát ott tartottam, hogy ezt eléggé szarul tanultam meg. Egy másik cégtől vittem oda árut, és rövidnadrágban és pólóban voltam, és úgy kellett bemennem a raktárba lepakolni. Hát nem volt egy jó élmény, megmondom az őszintén. Tehát ott érdemes figyelni, ha ilyen Lidl raktárokban megy az ember, hogy pulóver, kabát legyen bekészítve, mert akár nyáron is ugye eléggé hűvös van bent, tehát egy pulóver biztosan, de akár még egy kabát is elfér az emberem. Ezt ugyanúgy eljátszottam már kétszer is, hogy oda mentem pólóba, csak akkor volt már annyi eszem, hogy az irodából, a Lidl-ös irodából kértem egy kabátot. Elsőnek, mikor ott voltam, akkor ez nem jutott eszembe. És
karácsonykor, otthon karácsonyoztam én is. Nagyon jól telt az ünnep, bár nagyon gyorsan eltelnek az ilyen otthon telt idők. 2 hetet voltam otthon, de olyan volt, mint csak 2 nap lenne. Nem tudom, aki régebb óta nézi a videókat, hát régebb óta, itt körülbelül szerintem lassan 1 éve töltögetek fel videót. Igazából nincsen sok, ez azért is van, mert sokat le is vettem. Pont azért, hogy ne lássák meg itt a cégnél videózók, de már most azokat is lehet visszarakom. Na mindegy, ott egy videóban említettem, hogy vásárlás alatt van egy projektautó, és egy nem projekt, hobbiautó, ami sajnos kudarcba fulladt. Ott van közben egy lerúgott, kicsit mentem, húzódom. Ami kudarcba fulladt, részletekben nem szeretnék belemenni, de maradjunk annyiból, hogy ez a személy, ez a családtag, és tartozik nekem pénzzel, mivel mindegy, a részletekben tényleg nem menjünk bele, tartozik nekem pénzzel, aztán végül az autó mégse sikerült megvásárolni. Na, leestek-e innen ma még? Próbáltam ide rakni titeket, de hát látom, hogy nem lesz jól fasz a hangolókat miatt. Próbálok végigazítani titeket. Na mindegy, nem sikerült megvásárolni ezt az autót, hosszú a téma, mindegy, lényeg a lényegben, hogy most amíg otthon voltam 2 ünnep között, sikerült vásárolnom egy másik autót, ugyanilyen autó, mint ez. Ez egyébként egy Lada Niva. Nem kimondottan Ladát szerettem volna ilyen projektautónak, de Fateromnak van egy, nagyon megtetszett, jó kis autó, és ez nagyon jó áron volt, amit én vettem. Nagyon jó állapotban is van, és 2 ünnep között elmentünk, meg is vásároltuk ezt az autót. Majd lesz róla a videó, hogy lehet, hogy ide bevágok egy kis videó részletet az autóról. Megvásároltuk ezt az autót a 2 ünnep között, és ugye azt kell tudni, hogy 2 ünnep között se a kormányablakok, se hirtelen akartam mondani, se a műszaki vizsgálomások nincsenek, tehát nem bírtam átírni az autót a 2 ünnep között, így január 6-án jöttem vissza, vagy 7-én. Az egy keddi nap és hétfőn sikerült megcsinálni rajta az eredetiség vizsgát. Én aznap
autónak a papírjával azonnal betűztem a kormányablakból, hogy legyen átírva az autó, mielőtt visszajövök. Ez olyan jól sikerült, hogy ez egy kereskedőtől vásároltam ezt az autót, nem Szegeden. Körülbelül, most pontosan nem akarom mondani, de hogy itt a kereskedő itt esetleg magára találjon, bár nem nagyon hiszem. Tehát itt durván 150 km-re volt Szegedtől. És megvásároltuk az autót, ugye minden aláírtuk papírokat, minden már elő volt készítve az adásvétel, stb. Nem mindegy, bementem a kormányablakba, és akkor felvilágosítottak arról, hogy az adásvételén egy szám nem egyezik az alvásszámon, egy szám 5-ös helyett 6-os volt, vagy 6-os helyett 5-ös, most így pont konkrétan nem emlékszem. Hát és ugye mondta, hogy hát ez ugye baj, mert nem tudjuk átérni az autót, hogyha nem egyeznek a papírok, ugye egyértelműen. És akkor még aznap felhívtuk a kereskedőt, ő még aznap fölültette egy Szegedre tartó buszra, tehát fölrakatta a levelet, egy buszsofőrnek odaadta a Szegedre tartó buszra a kijavított adásvételét, és ugye megkaptuk, de mindegy, nem is ez volt a egyik lényeg, hanem a másik az, hogy amit én nem tudtam, és a kereskedő sem mondta egy szóval se, hogy ők kivonták az autót a forgalomból, ugye az eladás, vagy hogy ne kelljen ráfizetni semmit. Én ezt ugye nem tudtam, hogy ők kivonták, és én körülbelül másfél hétig használtam, úgy Szegeden jöttem, mentem, tehát másfél hétig, úgyhogy egy durván olyan 450-500 kilométert beleraktam ott Szeged környékén az autóba, úgyhogy én ugye nekem nem volt róla tudomásom, hogy ez ki van bobba a forgalomból, csak ott mikor megpróbáltam átiratni, akkor mondta a hölgy, hogy ugye azt tudom, hogy ez ki van bobba a forgalomból, aztán így nagy szemekkel nézek rá, hogy mondom, erről nekem fingom nem volt, a kereskedő meg nem mondta, tehát ilyen szempontból nem volt valami fair a kereskedő, gondolom két ünnep között elvileg csak miattunk jött be, meglátták, hogy trailer minden nélkül mentünk. Ugye az volt a terv, hogy lábon azózunk, nem tudtuk, hogy ki van bomba a forgalomból. És úgy volt vele, hogy nem szólt, mert igazából ő csak annyit mondott, az ki is jelentette, hogy biztosítást kössük rá, mert anélkül necces hazament. Amit ugye ott helyben meg is tettünk. És hát igazából ennyi. Megvásároltuk az autót, azóta át lett írva, meg vissza lett rakatva a forgalomba. Most ilyenkor nem tudom mi van, hogy például a védakapu alatt elég sokszor átmentem. Nem tudom, hogy ilyenkor kiküldik a büntit, vagy ilyenkor kapok egyáltalán, nézi egyáltalán a büntetést, vagyis hogy forgalomban van elhelyezve. Tehát műszaki biztosítás minden meg volt, meg rendben volt. Annyi, hogy akkor még ugye nem volt átírva, meg ugye nem volt forgalomba helyezve. Ezt, amit én ugye még egyszer mondom, nem tudtam. Hát remélem, hogy ebből nem lesz semmi komolyabb bünti, mert elég sűrűn elmentem arra fel, ahol van egy védakapu Szegeden. Hát reméljük, hogy nem lesz belőle semmi. De egyébként az autó maga nagyon fasza, nagyon jó megy a sárba. Annyit dagonyáztam vele, hát gondoljátok el, hogyha körülbelül 4 nap alatt belement 500 km a Szeged környékén, akkor mennyire éltünk ki egy kicsit. Nagyon fasza. Egy kicsit azért kell vele foglalkozni, alját lealvázvédőzni, meg ilyenek, de igazából nincs szétrohadva, szépen jár a motorja, tehát így azt mondom, hogy le akarom elkiabálni, de úgy néz ki, hogy egy egész autót sikerült megfogni. Még egyszer mondom, remélem, hogy nem lesz nagyon sötét ez a videó, de most le van ugye véve a fényerő kamerán, tehát nem látom realisztikusan, hogy mennyire fényes. Na de mindegy is, megvásároltam az autót, én nagyon örülök neki, nem konkrétan ilyen projektautót akartam, de mivel otthon nekem van egy V5-ös Passatom, amit nagyon imádok, tehát ezt semmi pénzért nem adnám el, 1.9 D, tehát semmi extra, de én annyira szeretem azt az autót, azt használjuk egyébként innen, nekem van egy úgymond idézőjelben munkás autóm, amivel szoktam trailert húzni, meg ide-oda pakolászni,
hát nem szeretném elmondani, mert igazából lényegtelen. Nem erről szól ez a videó, hanem maga arról, hogy vásároltam egy ilyen kis hobbi autót. És úgy nagyjából ennyi, otthon el voltunk, jó volt, nagyon. Az otthon töltött idő nagyon gyorsan eltelik, aztán sajnos vissza kellett rázódnom ide az angol valóságba. Hát végül is tavaly december 15-ére volt műszakim foglalva, ugye az itteni kocsimra, a Hyundai-ra, és 15-ére volt az időpont, azt hiszem ez egy hétfői nap volt, 13-án felvillant az ABS lámpa, és Istené nem akart elmenni. Nem tudom, hogy mi volt az oka, többször felvillant már ilyen esős, párás időben, de aztán így menet közben mindig, gondolom a melegtől, hogy kiszárad, vagy nem értek hozzá, akkor mindig elaludt, úgy voltam vele, hogy jó, hát majd úgyis elalszik, megyek vele egy kicsit. Hát nem aludtam, úgyhogy a műszakit le kellett mondanom, egyébként most 23-án járt volna le róla. Közben sajnos az egyes henger meg elkezdett kifújni a porlasztónál. Na, mondom, mi jöhet még? És akkor jött az, hogy rárakjuk a telefont, van ez a Carly applikáció, amit, tehát ez ilyen OBD olvasó, hibakód olvasó, le lehet olvasni a hibákat, nem írt ki semmit, nem mutatott semmit, egyszerűen tanástalan voltam, hogy ugye a porlasztó az egyértelmű, kifújt a tűzkarika, azt nem kellett nagyon izélni, viszont nem tudtam, hogy az ABS-t azt miért írja ki, tehát mire jelzi ki az ABS hibakódot, és ez a Carly is azt se látta. És ugye úgy kellett hazamennem, hogy ez világított, és nem tudtam, hogy akkor most végül is hogy lesz a műszaki. Aztán egyik ismerősünkön keresztül sikerült egy magyar szerelővel beszélni, aki eljött és megnézte, kiderült, hogy a jobb első ABS szenzornak a jeladója beszart. Ez volt szombaton, megbeszéltük, hogy szombaton vagy hétfőn, ez most volt 2 hete körül. Megbeszéltük, hogy szólhat alá az alkatrészt, és akkor majd megcsinálja a porlasztót is, meg akkor az ABS jeladót kicseréli. Mivel ugye nekem nem voltak szerszámaim, meg ilyenek, ezért úgy voltam vele, hogy jobb, hogy olyan csinálja, aki ért is hozzá, meg vannak megfelelő szerszámok neki hozzá, amivel ezt meg tudja csinálni. Igen ám, de nem jelentkezett se szombaton, se hétfőn, se kedden. Szerdán írtam neki egy üzenetet, azt mondta, hogy nézi, de nem talál hozzá alkatrészt. Jó? Akkor még aznap írtam neki egy üzenetet, hogy legyen szíves, jelentkezzen, hogy meg tudja-e csinálni, mert ez volt már múlt héten egyébként, mert nekem ugye most a héten pénteken lejár róla a műszak, és nekem tudnom kell, hogy mi lesz az autóval, mert ugye abban lakok, ahol mozgok cégtől cégig, tehát nekem az egy létszükséglet, hogy ez az autó jó legyen és le legyen műszakiztatva. Nem jelentkezett, berágtam, még aznap este megrendeltem minden alkatrészt, szerszámot hozzá, hogy megcsinálja, tehát mindent megrendeltem, ami kell hozzá, és pénteken ír, hogy megrendelte az alkatrészeket, majd jelentkezik. Addigra ez egyébként én szerdán este írtam neki, szerdán, tehát én már megrendeltem minden alkatrészt, meg minden szerszámot, minden alkatrészt, tehát igazából tűzkarikát rendeltem, meg ABS jeladót. És írtam neki, hogy ne haragudj, nem válaszoltál, nekem sajnos fontos ez, hogy ez az autó kész legyen, tehát nekem lépnem kellett. Ezt majd mondjátok el erről a véleményeteket a kommentben, hogy szerintetek jól döntöttem-e, hogy visszamondtam, vagy nem, de hát ugye nekem szerdán írtam neki, hogy péntekig nem jelentkezett. Nekem most pénteken lejárt a műszaki, én az autó műszakit is autó nélkül, én meg vagyok lőve, tehát így úgymond sarokba voltam szorítva. És vasárnap átmentem öcsémhez, így vicebócába, úgyhogy az autó nem igazán szuperált, és sikerült megcsinálnom, úgy néz ki, le is kapogom a tűzkarikát is, ahhoz is ugye vettem ilyen fészekmaró szerszámot, próbakészletet vettem, mert egyébként van, csak ugye öcsémnél volt a garázsban, én meg nem gondoltam, hogy átmegyek öcsémhez, ezért vettem egy próbakészletet.
mindegy, nem bánom, mert egyébként nagyon fasz a kólkészletet tudtam venni nagyon jó áron. De mindegy, nem is ez a lényeg. Sikerült megcsinálni, és kedden el is vittem műszakira. És még mondtam is öcsémnek, hogy hétfestem, egyébként ott maradtam ilyenkor, ugye öcsémnél ott szoktam maradni. Mondtam is öcsémnek hétfest, hogy mondom, hogyan nézzünk már rá a lámpára, hogy minden rendben van az égőkkel, tehát nincs kiégve valami izzó, vagy stb. És akkor valahogy úgy elmaradt, kedden hívnak a műszakistól, hogy hát megbukott az autó. Mondom, már egyből agyvérzés, mondom, mert miért bukott meg? Hát, hogy kiégett egy izzó elő, de hogy 15 fontért kicserélik, és akkor le is műszakiztatják egyből. Hát mondom, 15 font egy izzó cserélik, kicsit sokaltam, de hát úgy voltam, hogy a faszomat se érdekel, legyen leműszakiztatva, az kit érdekel. Úgyhogy sikerült hétfőn leműszakiztatni az autót. Igazából a szerelő is azt mondta, hogy alapjáraton nincs baj az autóval, tehát igazából jó állapotban van. Nem adott rá hibakód, nem volt, tehát beolvasta az autót, nem volt benne hibakód, csak ez az egy ABS szenzor. Tehát így alapjáraton az autóval úgy különösebben nincsen baj. Tehát olyan szempontból megnyugodtam, annyi, hogy ugye ez szar volt, és olyan, mint el lennétek tőle egy kicsit. Próbálok itt titeket igazgatni, hogy minél jobb legyen a felvétel. Remélem, hogy valamennyire azért élvezhető. Tehát sikerült nem műszakiztatni az itteni autót is. Egyébként otthon is volt egy műszaki, a Passatot vittem műszakira. Azt mondták a műszaki állomáson, ilyen szép állapotú Passatot nagyon ritkán látnak. Egyébként ez egy B5-ös Passat, 1997-es. Azt mondták, hogy ilyen szép állapotú Passatot ritkán hoznak oda. Ennek nagyon örültem, nagyon jól esett a lelkemnek, mert én nagyon szeretem ezt az autót. Szóval ilyenek történtek. Na de mi történt a munka terén? Tehát az első 2 hét egyébként egész faszán ment, ez az első ilyen hét, hogy ennyire nem volt munka, hogy nem dolgoztam. Visszajöttem, első héten belekeveredtem egy hóviharba, ami úgy nézett ki, hogy megkaptam a munkát, Milton Keynesbe kellett leraknom az első boltomat, és az első bolttól nézem, egyébként Birminghambe kellett menni, ott volt a többi boltom. Nézem az első boltom után, beállítottam ugye a GPS-t a második bolthoz, és nézem, hogy mi a fene van ott, hogy az összes főút minden piros, mondom, itt valami van. Aztán elnéztem az időjárásra, azt írja, hogy hóesés, de hogy nem írt olyan nagy valamit. Szóval fogtam magam, beírtam, hogy Birmingham webkamera, és megnéztem a webkamerán, szakadt a hó, rohadt nagy hó volt, oda lementem, az összes út, amit el tudtok képzelni, be volt dugulva, majd bevágok ide egy-két felvételt. Így néztek ki az utak, így nézett ki minden, be volt takarva, minden hóval, hóvihar volt mindenfele. Egy boltot sikerült leraknom ott fent Birminghambe, és szóltak, hogy na, ezt szeretem, ezt a mazsolákat, mikor elkezdem megelőzni, elmegyek mellette, akkor megáll mögöttem, kimegy jobbról, és most itt van ez az idióta, akit most előztük meg. Na mindegy. Egy boltot sikerült lerakni, aztán mikor érkezek a második bolthoz, nézem, hogy egy azdás kamion próbál felmenni a dombon, de hát akkora volt a hó, hogy ugye nem tudott felmenni, és el is akadt. Bevágom azt a videót, és ide egyébként ezt a videót az irodának készítettem, hogy lássák, hogy miért nem bírok lerakni a boltot. És ugye itt a videó beragad.
visszahoztam, nem sikerült lerakni. De csináltam egy 10 órát, úgyhogy végül is nem volt még olyan rossz a nap. Majd ide be lesznek vágva a videók, képek, amiket csináltam. Úgyhogy ilyen volt az a napom. Egyébként az érdekes, hogy másnap voltam arra, a nagy hó elolvadt, az utakon már nem volt hó egyébként. A földeken volt még valamennyi, de az is érdekes, hogy elmentem onnan, még ott szakadt a hó, de tényleg nagyon nagy hóvihar volt, szó szerint az igazi hóvihar. Elmentem onnan egy pár kilométert kintebb, ide lefele az van, M40-esen jöttem lefele, eljöttem egy pár kilométert, ott meg már nem volt semmi. Egyik kollégám ez beragadt a hóba, 4 órát állt egy helyben, utána 4 óra után ő megunta, hogy ott állt, bekapcsolta a diffizárat, aztán el tudott jönni. Úgyhogy igazából ő úgymond jól járt, mert hát ugye pénzt keresett azzal, hogy igazából nem csinált érdembe semmit. Úgyhogy az a nap az a cégnek szerintem nem volt valami kifizetődő, mivel ugye nem csak ez az egy kanyar jött vissza aznap este, ahogy beszéltem pár kollégával. És ezt bírom, hogy megelőznek, de igazából mindjárt utolérem őket és előzhetem vissza. Hát, úgy nagy vonalakban. Egyébként megint csak mondom, hogy eddig 2 héten keresztül egész jól dolgoztam, egész sok munka volt. Most ez az első hét, hogy nem tudok dolgozni. Remélem az utolsó is. Mert ezzel az a szar, hogy az ember így, főleg így, hogy kocsiba lakok, elmennék kirándulni. De az a baj ilyenkor, hogy ugye az ember nem tudja, hogy most behívják-e, nem hívják be. Így nem tud az ember így elmenni. Most például van egy terve, ami a fejemben van, hogy oda elvinnélek titeket is. Nem bírok úgy elmenni erre a helyre. Tehát csak úgy, hogy egy 45-ösbe így, hogy most például most 3 napot voltam folyamatosan szabadnapos. Ugye szerdán dolgoztam, és aztán tegnap voltam megint csak szabadnapos. Így nem bírtam
hogy bemegyünk, bejelentkezünk, megkapjuk a rámpát, és ha nincsenek előttünk, akkor egyből be is csörtetünk, lepakolunk, átmegyünk hátra, fölveszünk egyet a üreset, és hát lehet valószínűleg kiveszek inkább először egy szünetet, csak azért, hogy így pakolással mindennel együtt nehogy túlcsúszunk a 6 óra munkaidőn, egyébként vezetésben 1 óra 28-nál tartunk, tehát nem egy vészesen távoli hely. Csak kiveszem a szünetet, hogy nehogy véletlen túl menjünk, meg bármi. Jobb félén megijedni, szokták mondani. Meg hát, mint ahogy említettem, rohadtul ráérünk. Úgyhogy hamarosan érkezünk. Nem tudom, hogy hol tartottam, ez most kicsit megzavart. Még én is azért kicsit jobban ideges vagyok, mikor éjfélkor hívogatnak, mikor tudom nagyon jó. Na, az van. És nincs is nálam GPS, az sem jó kéne menni. Reméljük, hogy nem lesz lezárva még a lejáró. Mert ha le lesz zárva, az nagyon nagy baj. Mivel nincs is nálam GPS. És hát van nálam GPS, csak nem nincs beállítva. Ezt utálom azért, hát utálom az túlzás, ezt nem szeretem az éjszakai műszakban, hogy elindulok 10 órakor, 10-kor kezdik el lezárni az utakat. Reméljük, hogy még ki tudunk is visszadni. Pont ez a lejáró, nekem kell. Után kiderül. Ha nem, akkor az a baj, hogy hát valószínűleg nem. És ezt jól megcsináltam. Talán le lehet menni, mint a mennék autó. Talán mint a ment volna egy autó. Hál' Isten, ki lehet menni, az egy pillanatra azért összerándult a gyomrom. Igazából van nálam GPS, csak nem szoktam ilyenkor használni, mikor ilyen helyeken megyek, ahol már voltam többször, mert igazából tudom az utat. És annyit szoktam még megnézni, mikor elindulok, hogy le van zárva valamelyre. Mert hogyha melyik az M25-ösön le van zárva, az nem okoz problémát, mert ott azért ismerem a környéket, ki tudom kerülni. Itt azért már kicsit feladná a leckét, itt vagyok az A2-esen. Már egyébként azt csináltam volna, hogy elmegyek a következő lejáróig, ott megfordulok, aztán nem erről vissza lejövök, de hála Isten nem kellett. Úgyhogy ez így jött ki a legjobban. 2 időraktárt szoktunk csinálni. Ez az az egyik, amelyiket nem annyira kedvelem igazából. A másik az azért jobb, meg itt leszoktam tusolni. Aztán a másiknál a tusoló például kultúráltabb. Itt egy akasztó nincsen benne a izébe, a zuhanyzóba. De majd megmutatom egyébként, ha esetleg valaki erre jár, mert múltkor is láttam Wabererszes kamionban, még nem voltál itt. A bejelentkezés az nem fogom megmutatni, az elég egyértelmű, ott van 2 számítógép, azon be kell jelentkezni. Igazából addig, tehát hiába mész be az irodába, ki fognak küldeni, hogy jelentkezz be. De igazából az is egyszerű, be tudod állítani a magyar nyelvet, és akkor kapod az SMS-t, hogy melyik lámpára állják, kapod az SMS-t, hogy kész van a papírmunka, és igazából nem egy nagy ördögösség. Úgy gondolom, hogy aki tud írni, olvasni, az meglépi azt a feladatot, hogy bejelentkezzen. Ilyenkor azért picit azért összerántul a szívem, mert azért lehet ám vágni rendesen. Múltkor ugyanígy elindultam GPS nélkül Aylesbury-ből Birminghambe, és le volt zárva az út. Hát ilyenkor ugye követi az ember a terelőtáblákat, olyan faszán sikerült, hogy terelőtábla visszavitt a városba,
és ott kiértem egy körforgalomba, ahol már nem volt tovább terelőtábla, tehát ezek is olyanok, hogy nem mindig érdemes követni. Valamikor nagyon jó ki van táblázva, de ez például egy olyan volt, vagy én néztem valamit be és elmentem valahol arra, mert nem kellett volna, én úgy gondolom, hogy követtem a terelőtáblát. Igazából az M40-esre akartam fölmenni, de végül az A1-esen mentem föl Birminghambe. A vizét azt jobban szeretem, tehát olyan szempontból lényegtelen volt, hogy most az A40-esen vagy a M40-esen vagy az M1-esen megyünk föl, olyan szempontból lényegtelen volt, hogy igazából mind a kettő fölvisz oda. Csak én az M40-est azt azért szeretem jobban, mert kisebb a forgalom. Az M1-esen azért még éjszaka is van elég nagy forgalom. Lassan érkezünk. Majd látni fogjátok, ott parkolnak külföldi kamionok, ott igazából itt lehet aludni. Onnan van tusoló, meg én úgy gondolom, hogy mivel ott egész éjszaka jönnek-mennek a kamionok, biztonságos is. Szóval ha valaki erre jár és itt akarja tölteni az éjszakát, én azt mondom, hogy nyugodtan. Egyébként ez Lidl Northfleet, az a helynek a neve. Lidl raktár itt Northfleetben. Vagy nem is tudom, hogy ez a városnak a neve, fenn se tudja, az a raktárnak a neve, Lidl Northfleet. Igazából nem sok magyar kamiont, egy-kettőt szoktam látni itt, de még egyszer mondom, hogy valaki annyival segítek, hogy itt csak egy embert, hogy itt nyugodtan éjszakázhatsz, meg van zuhanyzó, nem a legtisztább, meg nem a legjobb, de én úgy vagyok vele, hogy ez az Anglia, ez amúgy se arról híres, hogy milyen biztonságos. Inkább itt akarsz parkolni szerintem, mint bárhol máshol, ha csak nem egy kamion parkolóba, de ilyen lébályokban, meg ilyenek azért nagyobb eséllyel fölvágnak meg ellopják a gázolajat, stb. Én azt mondom, hogy ha én nemzetköziznék és ide kéne hoznom árut, és úgy tudom kihozni, hogy akár itt is meg tudok állni, én gondolkozás nélkül itt állnék meg. Én úgy gondolom, hogy ez biztonságos. Nem tudom, láttátok-e a videó elején, hogy nem a jól megszokott Renault-kal járunk, vagyis ott vagyunk. Most hát nem tudom, hogy mennyire tudjátok, ugye, mert az első pár videót betettem privátba, de egyébként Renault prémiumokkal járok, én egyébként imádom őket, nagyon jó vezetni. De most egy Volvo-val vagyok, ez a kisebb fülkés, fene se tudja, hogy milyen F valami, FH vagy HF, fene se tudja. Mert ez ilyen gázos, és akkor most elkezdték ezt a gázos vontatókat használni. Vegyesek az érzéseim, hogy ez a kis fülkés, nem tudom, nem tetszik, nem bírom teljesen leengedni az ablakot, viszont a hangszórók sokkal jobban szólnak, mint a Renault-ba. Az ülés az ugye kényelmesebb, de nem tudom, nekem, vagy lehet, hogy azért, mert sokat használtam már azt a Renault-t, de nekem a Renault az még mindig jobban tetszik, bár azt hozzá kell tennem, hogy ez is egészen jó. Na, mindjárt érkezünk. Milyen érdekes, hogy itt balra majd lakóházak lesznek, mögötte meg egy rohadt nagy időraktár. Ilyen furán vannak itt Angliában a dolgok. De hát mindjárt kiderül, hogy van egy másik kamion tőlünk. Hát ebből is elegem van. Pizsamába kijönnek kutyát sétáltatni. Egyszerűen én annyira rosszul vagyok már Angliától, meg az angol emberektől, meg ez az életvitelhez, meg ettől a... Tehát maga itt, tehát olyan sötétek az emberek, de mégis annyira nagynak hiszik magukat, nagyon nem szeretek itt lenni egyébként már, ezért terve is van hazaköltözni. Csak még egy kicsit félre szeretnék tenni, meg legyen az az összeg, amit így a fejembe kitaláltam. Aztán ha ez megvan, akkor szerintem dobbantok, mert tehát már kezd elég lenni itt. Beközben érkezünk, úgyhogy be is fejezem a sírást. Itt balra nem tudom, mi van. Most miért állnak itt az autók? Nem szoktak itt autók állni. Nem mindegy. Érkezünk. Remélem van előttünk egy másik XP-os, mert akkor
ez végig mind ide jött. Az idő az valószínűleg. Itt majd kifele jöttük, akkor majd vigyázzatok, mert könnyű itt ezeket a szarokat. Van előttünk. Azt nem tudom, hogy ért ide hamarabb, mint mi. Majd a 45-ös rámpát kell nekünk is célba venni, az a legjobb annak a tejnek, amit mi hoztunk. Szerintem most ért ide ő is. Ja, most száll kifele még csak. Aha, most még bejelentkezni. Hát annyi, hogy mi nem kamionnal, vagy nem gyalog megyünk, hanem kamionnal bejelentkezni, igazából ugyanaz. Látjátok, itt végig parkolnak a kamionok, tehát hogyha itt jöttök, akkor itt nyugodtan meg lehet állni. Ha van hely természetesen, mert itt mindig végig van parkolva. Annyi, hogy majd itt nekiállok még telefonozni, meg szarakodni, hogy bebírjon ő előre menni. Nem akarok bemenni elé, mert akkor így el tudom baszni az időt. Ilyenkor a PDA-val csinálunk egy fényképet, hogy van előttünk kamion. Az iroda lássa. Aztán ennyi. Én itt meg szoktam fordulni. Ott, mindjárt látjátok, ott van az a kis féltető. Ott vannak a számítógépek, ott be kell jelentkezni, és akkor úgy tudtok utána bemenni az irodába. Na, de ide értünk, bejelentkezek, aztán majd a pakolással majd jelentkezek, szépen megvárjuk, hogy ide érjen, itt sétál ez a csávó az, és majd jelentkezek pakolás után. Már végeztem a lepakolással, meg a visszafelpakolással is. Hát kedves kolléga az úgy döntött, hogy őt nem zavarja, hogy én rávárok. Egy óra alatt végzett, aztán fogta magát. Én azt hittem papírokért megy, de nem tudom, hogy mit csinált. Fogta magát, elsétált a kamiontól, és 40 perccel később tért vissza. Most vagy kivett egy szünetet, vagy én nem tudom, mi történt. Úgyhogy majdnem 2 órán keresztül a rámpán volt. Egyébként fél 12-kor értünk ide, most fél 4 van. Most indulok el a tejüzemhez. Az a terv, hogy visszakimegyünk az M25-ösre. A13-as, ott az A13 és az 406-osnak a találkozásánál kiveszünk egy fél óra szünetet, majd mutatok egy jó kis helyet így éjszakára. Ha meg akartuk állni, vagy valami éppen arra jártuk, egy kávét megkívántatok, ott meg tudtok állni. Szoktak ott éjszakázni is, bár nem tudom, hogy mennyire jó hely az éjszaka. Hát én egy óra 8 perc alatt lepakoltam az üreseket. Aztán amikor lepakoltam a tejet, és amikor hátramentem az üresekért, akkor ez a kedves kolléga még csak akkor szedte fel az üreseket, úgyhogy nem kapkodta el magát. Itt ezt mondtam, hogy kifele elég hülyén van megcsinálva. Itt egyébként nem volt régen portás, úgyhogy valami biztos történhetett, mert itt nem volt régen senki, de hát alszik is, úgyhogy igazából nem sok értelme van olyan. Nem lett tele üresekkel a hátulja. Van még hely egy 20 darabnak. Egyébként
egyébként 247 fér fel. Szerintem olyan 220-21-2 körül rakhattuk fel. Segítettek betolni, bár elkezdtem egyedül csinálni, nem szoktam úgy izélni, hogy jöjjenek segíteni, ha jönnek, akkor jönnek, ha nem, akkor nem. Betolták ilyen elektromos BK-val nekem, aztán nekem csak be kellett forgatnom őket. Hogy láttátok a videóba, csináltam róla egy videót, hogy lepakolok. Egyesével húzgáltam ki. Az azért van, mert egy az, hogy rohadtul ráérek, kettő meg tehát nehezek, nem akarok szétrángatni magamat velük, meg kurva könnyen fölborulnak. Aztán már a végén láthattátok, hogy már a végén kettessével húztam, az azért volt, mert már rohadtul untam a banánt. De igazából 1 óra 8 perc az egész jó idő szerintem, ugye az egészet lepakoltam, ugye 108 kocsi fér föl. Úgyhogy egész fasza. Most bemegyünk, hát nem úgy nagyon durván Londonba, de mégis bemegyünk Londonba. Elmegyünk ugye lerakni az üreseket. Aztán most megnéztem az előbb a GPS-en, elvileg nincsen semmi lezárás, úgyhogy mehetünk is. A héten már megtettem meg a múlt héten jó párszor ezt az utat, és ha csak semmi gebasz nincs az úton, akkor elvileg eltalálunk oda minden probléma nélkül. Persze közben fölborultak. Most az előbb, hogy fölraktam a GoPro-t, és sikerült eltörni a tokját, úgyhogy majd rendelnem kell egy olyat, meg akkor veszek egy rendes ilyen ablakba rakhatós tartót, mert ez azért nem az igazi. Dölöngéltek, meg így a kátyukban, meg ilyenek azért megfogom, hogy ne boruljon el. De remélem, hogy megteszi. Igazából itt már majd közben le is tusoltam egyébként, ezt el is felejtettem mondani. Már úgy olyan durva fizikai munkát már nem fogunk csinálni. Ugye felraktuk az üreseket, nem itt leveszik, úgyhogy igazából átmegyünk, nem tudom mennyire látszott ott a videón. Kicsit teljes a pótkocsinak az alja, úgyhogy majd mikor beérünk a céghez, a telepre, akkor majd szépen kimossuk a hátulját, de hogy durva fizikai munkát már nem csinálunk, azért is letusoltam. Így inkább alszok, pihenek a 45-ösben, mint zuhanyzok. Hát nem a legszebb zuhanyzó, meg nem is a legjobb. Bementem az egyikbe, ott jéghideg volt a víz, isteni nem akart felmelegedni, úgyhogy szépen kis mezittelen testemmel átszöktem a másikba. Ott már jó volt. Annyi, amit mondtam, hogy nincs egy akasztó, semmi. Olyan szempontból nem az igazi, de egyébként láttam ott külföldi sofőröket, hogy ők papucsba, meg én úgy gondolom fürdős cuccal elindultak más irányba, nem tudom, hogy az ott mi lehetett. Vagy ott is arra fele, amerre mentek, ott is van egy zuhanyzó, amiről én nem tudok. De ők a másik zuhanyzóhoz mentek. Kicsit így megfáradtam így hajnal 3:30 környékére. Aztán még hol van a nap vége. Amikor így az ember nem dolgozik és így a szabad napról jön vissza, esküszöm rosszabb, mint amikor már benne vagyok a hét közepén vagy valami. Ugye csak nem úgy pihen az ember a szabad napján. Én is igazából 10 körül felkeltem, utána már fenn voltam egész nap igazából. Hiába próbáltam délután még aludni egy kicsit. De hát ez ilyen. Holnap Hatfieldből dolgozok. Az nem tudom, hogy milyen lesz majd, mit kell csinálni. Régen Hatfieldből szerettem jobban dolgozni, mert ott ismertem mindenkit, ott kezdtem el. Most meg már úgy vagyok, hogy itt Asbury az olyan szempontból jobb, hogy itt ugye, aki nem látta az előző videókat, hogy furgonba lakok, itt ugye jobb megállni.
itt bent szoktam maradni magának a cégnek a parkolójába, és max így este szoktam kimenni, mikor fölkeltem, hogy mit tudom, elmegyek boltba, vagy valami, de egyébként szokott olyan is lenni, hogy nincs kedvem menni sehova, úgyhogy csak ott bent megvárom a kezdést. Mindig attól függ, hogy mennyire vagyok fáradt, mert azért szeretek általában munka után elmenni, vagy munka előtt elmenni, így sétálni, meg ilyenek. Amott Hatfieldben is van egy fasz a kis parkolóm, csak ott nincs annyira mobil internet. Aztán mivel olyan más szórakozási lehetőség nincs a kocsiba, ezért nekem az egy eléggé fontos szempont. Éppen annyi van, hogy YouTube videókat tudok nézni, amit szoktam is, de nagyjából ennyi. Mostanában Dartfordnál a baloldali alagút az leszokott zárva lenni. Most is az előbb a GPS-t megnéztem, nem is akar arra tervezni. Valamiért a TomTom nekem állandóan azt írja, hogy 7,5 tonnás maga az alagút, amit egyszerűen nem tudok hova tenni, mikor több ezer kamion megy át rajta naponta. Hogy ezt hogy lehet 7,5 tonnásnak nézni, és nem is akar arra tervezni. De minden nem is azon néztem meg, Google Mapon gyors megnéztem, hogy minden faszai, minden nyitva van-e, amerre én szeretnék menni. Aztán ha csak nincs valami gebasz, akkor nem is kell a GPS. Egyébként a TomTom Go-t használom, ami maga a telefonra letölthető applikáció. Aztán úgy vagyok vele, hogy amikor nincs szükségem rá, akkor azért nem használom, telefont is kíméljem, mert azért gondolom nem tesz olyan nagyon jót a telefonnak, hogy folyamatosan megy rajta a GPS. Habár nekem volt egy 13 minim, iPhone 13 minim, az nagyon jó bírta, éveken át használtam GPS-ként. Most is csak azért nem azt használom már. Váltottam Samsungra iPhone-ról, egyébként megbántam, de az egy másik téma lenne. És a TomTom egyszerűen olcsóbb volt a Androidra, mint iOS-re, és ezért átváltottam Androidra. Vagy már mint a TomTom részéről egyébként Samsungról azért váltottam át Androidra, mert akartam valami újat, nem akartam megint kihozni ugyanazt a telefont, csak másik néven, iPhone 14 úgy. Ezért úgy voltam vele, hogy most kipróbálok valami újat. Hát meg is bántam, mert jobb lett volna egy iPhone, de hát ez már ilyen. Gondoltam vele kipróbálom. Szombat reggel azért nem szokott ilyen nagy forgalom lenni, mint most. De ennél jobban már csak a vasárnap reggelt szeretem, amikor aztán tényleg szinte egyenlő a nullával a forgalom. Úgyhogy szépen hasonlítom. Már itt sem észes, csak ennél még kevesebb szokott lenni. Pont az előbb gondolkoztam rajta, hogy itt vagyok 28 évesen, és így töltöm a péntek estémet, amit alapjáraton így magába ezt nem bánom, mert én szeretek kamionozni, szeretem ezt csinálni, nem csak a pénzért csinálom, hanem mert imádom. Csak ez miatt gondolkozok a hazaköltözésen, hogy távol vagyok páromtól, családtól, mindenkitől. Így maga az autóból lakást is úgy élvezem, meg tök jó, de mégis megvan az, hogy teljesen egyedül vagyok, tehát a hétnek a 99%-ában teljesen egyedül vagyok. Azért ez az embert meg tudja viselni, és kezdem ezt érezni magamon is. Tehát miután valami nem jó, ezért megpróbálunk rajta változtatni, hogy jobb legyen.
szeptember-október magasságában azon költözni. Aztán ki tudja, ez semmi se biztos, csak a halál. Addig még azért nagyon sok minden történik, de jelen állás szerint szeptember-október környékén tervezek hazamenni. Otthon mit akarok csinálni? Hát hasonló munkát, csak mixeren gondolkozok, billencsen, ilyen árut teríteni, meg ilyenek, nem szeretnék meg ilyen éjszakában dolgozni, mint most. Ugye akkor már otthon lesz párom és én is, és azért megyek haza, hogy otthon legyek, nem azért, hogy kamionba, főleg nem azért, hogy így éjszaka, mert akkor igazából itt is maradhatok, és akkor jól is keresek, akkor tök mindegy, hogy otthon vagyok, vagy nem. Tisztában vagyok vele, hogy töredékét fogom keresni. Tisztában vagyok vele, hogy mert egyébként párommal úgy helyek közel elég sokat utazgatunk, meg ilyen autófelújításokban vagyok, meg ilyenek, azokból is vissza kell venni, ezzel is tisztában vagyok. De meg akarom próbálni, mert jelen helyzetben így nem jó. Tehát így a munka az kurva jó, azt nagyon szeretem, de ez az élethelyzet, amiben most vagyok, ez nem az igazi. Tehát ezen szeretnék változtatni. Ezért is kezdtem el videózni, hogy legyen valami hobbi, amit van mit csinálnom így a szabad napjaimon, például megvágni a videót, vagy most is nem csöndbe ülnögélek. Egyébként Balázsékat szoktam hallgatni, zenét, de most is egyébként egyedül ülnögélnék és várnám, hogy odaérjék. Itt azt javaslom, hogy menjetek be a jobb oldali alagútba, még ha nyitva van akkor is. Mármint ha nyitva van mindkettő, mert a jobb oldali alagút az sokkal szélesebb, mint a bal. Én is mindig át szoktam oda menni. Telen is látjátok a kamiont, az is a harmadik sávban van, most csak megvárom itt a személyautó elmenjen, és én is bentem megyek még egyet. De ki is van írva, hogy a bal oldali le van zárva. Már napok óta le van egyébként. Sőt, nem is tudom mikor. Szerdán voltam itt utoljára, akkor nem ezt a lidőraktárt csináltam, de az is itt van tök közel. Akkor is le volt zárva. Némelyik most azért nem kell megállni, én úgy gondolom. Némelyik kamionsofőr nem szokta érdekelni ezek az autópálya fölött ezek a sebességkorlátozások. Úgy belemennek ilyen 56-tal, ugye 56 az itt a 56 mérföld per óra a kamionok, annyira vannak leszabályozva, az 90 km/h. Úgy belemennek az 50-es korlátozásban, mint a fene. Nem érdekli őket egy percig sem. És azt nem tudom eldönteni őket, hogy nem érdekli a jogosítványuk. Miért nem foglalkoznak vele, simán belemennek. Akartam arról beszélni, hogy egyébként kicsit bővebben, miért jöttem át éjszakába, miért jobb, miért rosszabb. Azért jöttem át alapvetően éjszakába, mert én, tehát amióta dolgozok, azóta szinte mindig éjszakai műszakokat csináltam. Nem biztos, hogy ez a legjobb, de én mindig éjszakában nyúlom, vagy teljesen éjszakai műszakokat csináltam. Amikor elkezdtem itt dolgozni, akkor még ugye itt dolgozott faterom, és miatta kezdtem el hajnalba dolgozni. Egyébként szerettem azt a hajnali kezdéseket is, amikor olyan kanyarokat kaptam. Mikor elkezdtem itt dolgozni eleinte, szinte egy fél éven keresztül, szinte minden nap egyetlen egy kanyart adtak oda, amit nagyon szerettem. Nagyon jó volt csinálni. Ha még mai napig tudnám azt csinálni, esküszöm minden nap inkább éjszakáznék, vagy hajnalra járnék. Egyébként ott 3-4-1-re kellett járni, és Norwichba kellett elmenni.
már, hogy voltak a boltok. Egy sorrendben el tudom mondani, hogy most nagyon belemennék, akkor össze tudnám rakni, hogy melyik napokon milyen boltok voltak. De tehát nehéz munka volt, meg tényleg én is fáradt voltam, és akkor még párom is itt volt. Aztán ugye párom miatt nem akartam én se mindig nagyon korán menni aludni, de ugye mivel messze, hát relatív messze laktunk a munkahelytől, ezért nekem éjfélkor mindig kelni kellett, tehát ilyen 7 órakor mentem mindig aludni, aztán azt akárhogy számolom, most csak 5 óra hosszú alvás, azért az nem az igazi. És hát azért azt kikészített, de mindig úgy csináltam, hogy boltoknál is, ha várni kellett, szépen megálltam úgy, hogy ne bírjon tőlem kimenni a másik kamion. Hát lehetőség szerint, amikor volt rá úgy lehetőség. Aztán szépen befüggönyöztem és aludtam. Meg visszafele is kivettem egy szünetet, visszafele az utolsó volt az Mauritius Pickles volt. Onnan a telep azért 2 óra 45 perc. Mindig úgy csináltam, hogy vagy ott, vagy visszafele volt egy parkoló, ahol nagyon szerettem megállni. Mindig kivettem egy szünetet. Azt csináltam egy időben, azt nagyon szerettem. Utána ugye ennek vége lett, mert visszajött a sofőr. Utána elkezdtek egyre több ilyen londoni kanyart odaadni, ilyen 13-14 lerakós londoni lokádék, szutykokat, hogy ilyen volt előtt kell pakolni, ki van rakva, hogy csak rakodásra van az a terület, és akkor megáll a paraszt, tudálok neki, szétnyitja a kezét, és akkor hogy mi van, meg ilyenek. Ez szinte mindennapos volt. Tehát olyanokat csináltam, hogy 3 utcasarokkal, de viccen kívül 3 utcasarokkal arrébbről húztam be azt az egy kocsit, ami ment a boltnak, meg ilyenek. De rengeteg londoni kanyart csináltam, ez piszkos mennyiségű. Tehát most így beküldenek Londonba, már nem vagyok rosszul, de akkor beküldtek Londonba, és ugye még nem ismertem a környéket annyira. Hajam ledobtam, tehát konkrétan az olyan volt, hogy szétstresszeltem minden nap magamat rajta. Így utólag már én is belálltam, hogy hülye voltam, mert kit érdekel, nem lesz kivíve a bolt, akkor mit csinálnak, nem lesz kivíve. De már így a végére ugye már megszoktam, megismertem Londont, így a végére már úgy annyira nem zavar, de azért mégis az emberrel benne van az, hogy azért csak könnyebbet csinálná szívesebben. Ugyanez volt velem is, én is inkább a könnyebb munkát szerettem volna. Utána volt egy időszak, hogy ugye fateromat felfüggesztették, azt nem tudom, volt-e már erről szó. Felfüggesztették, de nem az ő hibájából, tehát nem csinált semmi olyat. Ez egy hosszabb sztori volna, nem tudom, van rá igény, akkor belemegyek jobban, de itt a cégnél volt egy kis sumákolás, és nem csak őt, hanem azt hiszem 20 másik sofőrt is, lehet, hogy még többet is felfüggesztettek, de mindegy, ne is menjünk bele, mert nem tudom, hogy ez mennyire jó ötlet ebbe belemenni, bár egyébként annak ellenére, hogy faterom az teljesen föl is mentették, vissza is engedték dolgozni, meg tényleg nem is volt semmi között egy BHS-es. Na, ha véletlenül is nézi a vizét, ahol most megállok, ott ki lehet venni akár egy 9 órásat, egy 45-ös pihenőt, én most csak egy fél órát fogok, és egyébként besétálunk ott a McDonald's éjjel-nappali, tehát akár inni lehet, én csak egy kávét akarok inni egyébként. Na de ott tartottam, hogy ugye felfüggesztették, és akkor amíg ő föl volt függesztve, addig az ő kanyarját csináltam, azt is nagyon szerettem, az lement Brightonba. Az is egy nagyon-nagyon jó kanyar volt, nagyon szerettem csinálni. Egy bolt volt rajta, ami egy kicsit szopás volt, de azon kívül azt nagyon szerettem azt is csinálni. Volt egy-két ilyen Norwich környéki Ipswich-i kanyar, mondjuk az pont nem Norwich környéki, de Ipswich, azt is csináltam sokat. Lowestoft, azt is sokat csináltam, főleg vasárnaponként. Tehát így alapjában véve nagyon szerettem ezeket a reggeli kanyarokat, és így visszagondolva így azért egy-két reggeli kanyar rendesen
szerettem azt csinálni, meg a másik, hogy reggeli kanyarokon mindig meg volt az órám. Tehát reggeli kanyarokon nem kellett nem tudom, hogy mennyire jó, mert itt sokat tudok pihenni az éjszakai műszakon, de a másik oldalról meg kevesebb az órám, még úgy is, hogy azért láttátok, egyesével húzgáltam ki a tejet, mert rohadtul ráérek, de nem az van, hogy most üldögélek a fülkébe és akkor nézek ki a fejemből, hanem azért úgy, ha dolgozok, akkor próbálok úgy csinálni, hogy ne szakadjon meg, de azért úgy haladjon is a munka, de azért ne is haladjon, tehát ilyen talán megtalálni ezt az arany középutat, hogy ne legyen rajtam fogás, mert hogy én húzom az időt. Hát reggel, hajnalban ezzel nem kellett foglalkozni, mert amikor megkapod a 13 lerakós nyergessel, tehát nem teherautóval, nyergessel, megkapod a 13 lerakós londoni szutykot, akkor azért úgy átgondolod, hogy melyik a jobb, hogy itt üldögélek a kamionban, meg most is elmentem lezuhanyozni, meg én, mert egyébként amikor én hajnalban dolgoztam, már akkor kocsiba laktam. Akkor nem volt olyan, hogy elmentem zuhanyozni munka közben, mert egyszerűen nem volt időm, vagy ha volt is időm, akkor inkább lefeküdtem aludni. Úgy voltam vele, hogy inkább alszok egy kicsit, mint zuhanyozok, meg ilyenek, mert azért fárasztó az a hajnali műszak. Mit akartam még? Ja, meg hát akkoriban még nem volt egy kettő személy az irodában, akivel nem voltam a legjobban. Volt olyan, hogy a paraszt, elkezdtem, én 3-4-1-kor kezdtem, ezt a Noricsi kanyart kellett volna csinálnom. Ezt az idióta átrakott egy hajnal 4-es kanyarra, de most tehát a két kezdés között van majdnem több mint 3 óra hossza. Hát mondanom is, hogy odaértem az első bolthoz, azzal kezdtem kapásból, ilyen hajnal 2:30-ra értem oda, ne, most hülyeséget mondtam. 3:30-re talán 3:30-re. Valahogy úgy, de azt tudom, hogy 5-nél hamarabb nem kezdtek el. Hát nem tudom, azt tudom, hogy 2 órát vártam. És 5-nél vagy 6-nál hamarabb nem kezdtek el, de nem vették át a tejet. Tehát hiába voltak ott, 6-nál hamarabb nem vették át a tejet. Úgyhogy 2 órát ott álltam, akkor volt olyan, hogy ez a másik, hát hagyd ne ragasszak rá nevezőket erre a hölgyre, adott egy kamiont, egy traktort, ugye nálunk minden nap másik traktorral kellett menni. Kimegyek, megnézem, ahol a traktorok állnak, nem találom. Megnézem, ugye 2 sorba állnak, egyik elől, egyik hátul, elő szokott fordulni, hogy véletlenül a hátsó sorból adnak. Nem történik semmi, bemész, kérsz egy kulcsot az előtte lévő, elállsz, aztán visszaviszed a kulcsot a szóba. Előfordul. Adtak, megnézem, sehol nincsen. Megnézem elő, megnézem hátul, visszamegyek 2-szer, nem lehet én vagyok vak, vagy a kulcs nem működik, úgyhogy így meg szoktam nyomni a gombot, hogy felvillanjon a lámpa rajta. Nem világít. Mondom, ez ilyen nincs a világ. Akkor vissza bemegyek, mondom neki, nem találom a vontatót, és mondják, hogy jó, szerelődni néztem. Mondom, nem néztem. Akkor jó, mondják, menjék, azt nézem a szerelődni. Kimegyek, megnézem a szerelődni, ott sincsen. Hát mondom, ilyen nincsen. Nem találom a vontatót. Akkor vissza bemegyek az irodába, mondom nekik, hogy nem találom a vontatót, mondom, légy szíves, adjatok egy másikat. Elkezd velem ilyen felháborodottan, hogy hát nem igaz, hogy egy vontatót nem találsz meg a telepen, meg mit tudom én, és akkor oda szóltam neki, hogy akkor gyere ki velem, és akkor keressük meg együtt, és akkor megnézzük, hogy te megtalálod. És akkor, hogy én mit képzelek magamra, hogy így beszélek, nyomta ott a szöveget, radada, mondom, jó, mondom, bazd meg, mondom, nem találom a vontatót, mondom, szerinted nekem mekkora poén itt bejárkálni ide hozzátok minden második 10 percbe, azért, mert nem találok valamit, meg lesétálni a lábamat, így hajnal korán reggel, úgyhogy előtte vár egy hosszú nap, akkor is valami nagyon-nagyon csodás kanyart kaphattam, de nem emlékszem már, hogy mi volt akkor. És akkor nagy nehezen a picsa, ennek a hölgynek a lánya, mert az is egyébként egy olyan, egy
másra hagyott valami, de hála Istennek ő se dolgozik már ott. Megnézte a GPS-en, hogy a vontató az hátul a benzinkutaknál állt, ahol soha életemben a 3 év alatt, amióta ott vagyok, nem vettem föl még vontatót. Tehát soha nem láttam ott, hogy ott hagyta volna valaki a unitot, vagy vontatót. Ő, aki lerakta oda, az a majom, az ott hagyta. És nem is az a lényeg, hogy ott hagytam, mert ezzel sincsen semmi baj alapjában véve, de amikor másodjára visszamegyek, akkor miért nem tudta megnézni, hogy hol van a vontató, és miért esnek nekem egy olyanért, hogy ez is annyira bírom, hogy eddig nem ment, mellé érek, és most elkezdtem nyomni neki. Tehát miért esnek nekem egy olyanért, ami igazából, hát ők is láthatják, hogy nem az van, hogy nem találom a vontatók között az enyémet, hanem hogy teljesen szakatlan helyen állt a vontató, tehát honnan tudtam volna, hogy ott van. Meg volt olyan, hogy csináltam egy... Tudod már, hogy mit csinálsz, bazd meg. Csináltam egy olyan kanyart, azt mondjuk teherautó volt, nem sok teherautós kanyart csináltam, mert egyébként utálom őket. Most miért nem megy? Nem akarom nagyon rámenni, nehogy jöttem, fékezzem még. Nem sok teherautós kanyart csináltam, mert utálom, meg mindig vissza is adtam nekik, mert az a baj, hogy a teherautós kanyarok azok még szarabbak. És egyszer-kétszer vittem el ezt is csak azért, mert 3 bolt volt rajta, és be kellett mennem Portsmouthba, és onnan át kellett mennem azt hiszem Isle of Wight, úgy hívják, arra a szigetre. Most én 37-tel megyek a 40-es táblán, és kezdem utolérni. És miért nem lehet menni? És most elkezdi nyomni. Ilyenektől kapok agyvérzést. Na mindegy, oda mentem, és ugye ott onnan 2 komp kikötő van. Egyik a nemzetközi kikötő, a másik meg csak erre a szigetre megy. Odaértem arra, ami csak erre a szigetre megy. Most mi történik? Nem értem ezeket most. Előbb fölgyorsítottam 40-re, hogy megelőzzem. Ugye 40-nel lehet menni. Akkor fölgyorsított ő is. Most bejöttem mögé, lelassított 30-ra. Na tehát elmentem arra a kikötőre, ami ugye egyből a szigetre vitt, ugye ami a körnek a leírásában volt, hogy onnan kell indulnom át. Elmegyek oda, látom, le van zárva a kikötő, sehol a gyárban élek, kiszállok, ott megálltam az út közepén, mert egyszerűen nem tudtam máshol megállni. Kiszállok, nézem, zárva van minden, nincs itt senki. Mondom, így mi történik. Felhívom ezt a nőt az irodában, ezt a csodálatos asszonyt, akit nem is értem, hogy rakhattok be ilyen pozícióba, hogy ő a műszakvezető. Felhívom és szólok neki, hogy figyelj már, le van zárva a kikötő, nincs itt senki. Mondom, nem tudom, hogy mi van. Jó, ő onnan nem tud segíteni, kérdezzek meg ott valakit, de mondom, nincs itt senki. Jó, hát biztos van ott valaki, keressek valakit. És így, ember, mondom, te azért vagy ott, hogy az irodában, hogy ezeket a problémákat ő megoldja. Nem azért, hogy nekem kelljen ott szarakodni, mert akkor ennyi erőben minek van ott. Nem is ez a lényeg. Utána ott volt egy nő, biztonságőr, vagy nem is tudom ki volt az, és ő elmondta, hogy a kikötő felújítás miatt zárva van, és hogy minden ilyen cégnek, mint a miénk, vagy például a Tesco, Asda, Aldi, minden ilyen cégnek kiküldtek egy e-mailt, hogy tájékoztassák őket, hogy le lesz zárva a kikötő, és csak a nemzetközi kikötőn tudunk átmenni. Most ez is jön, mint egy rakéta, bazd meg, én lassítsam le.
állítja a feladatot, hogy old meg, körülbelül, mert kb. Ennyit mondott, hogy old meg. Amit nem gondolom, hogy az én feladatom lenne megoldani, mert ők azért vannak itt, hogyha ilyen problémám van, akkor segítsenek. De mindegy, a lényegben, hogy onnan átmentem a nemzetközi kikötőbe, és akkor ott átvittek a szigetre. Egyébként ez egy nagyon fasz a nap volt. Utálom a teherautós kanyarokat, mert máshogy viselkednek az úton a teherautók, mint a nyergesek. De az a nap az fasza volt. Egyébként most annyira eldumáltam az időt, hogy végül csak nem jöttem ki, hogy miért jobb éjszakában dolgozni a jók meg a rossz oldalai. Mert közben meg már lassan ideérek erre a helyre, ahol ki akarok menni fél órát. Úgyhogy egy pár szót akarok erre is mondani, hogy itt szoktam látni sofőröket éjszakázni. Nem tudom, hogy mennyire van itt hely. Én itt a Lidl előtt eddig mindig megbírtam állni, majd mindjárt meglátjátok, hogy hol. Igazából ott a Lidl előtt is szoktak éjszakázni. Itt van egy McDonald's, Starbucks, KFC, a McDonald's az éjjel-nappalos. Vannak itt üzletek, azt nem tudom, hogyha itt én azért hétvégézni biztosan nem hétvégéznék, mert itt szerintem itt a hétvégén azért itt jönnek-mennek az emberek, meg nem is jó, zajos. De viszont itt egy éjszaka, ha véletlen valaki meg van szorulva, vagy valami, nem talál parkolót, itt megbírálni. 9-es simán ki lehet venni itt. Mindjárt mutatom, hogy hol. Mert itt mondom, többször is láttam kamionokat éjszakázni. Eléggé sokan vannak a McDonald's-ban is, ahogy nézem. Ott már látszik elől a Lidl. Egyébként itt van egy Aldi, én hoztam már neki tejet, azért tudom, hogy itt van ez a hely. De mondom, hogy csak így az ember egy 45-öst akar kivenni, aztán akar inni egy kávét, vagy egy kicsit nyugodtabb helyen akar eltölteni, mint egy lay-by-ba, vagy ebbe a libegő parkolóba, azt Isten, kiesik valami. Annak ajánlom ezt a helyet. És itt a Lidl bal oldalt. Itt mondom, itt elég sűrűn látok kamionokat éjszakázni. És itt van egy-két kamion simán elfér. Valamint itt balra bent is szoktam kamionokat látni. Azt nem tudom, hogy arra balra bent mi van, én csak ezt idáig láttam. Úgyhogy ha véletlen valaki meg van szorulva, az A13 és a 406-osnak a körforgalmából kell kijönni ide, ha valaki megnézi a GPS-en, látni fogja, hogy itt van ilyen Lidl, Sainsbury, meg ilyenek. Szépen ledobom itt a szekeret, aztán visszasétálok egyet a Mekibe. Annyi, hogy itt a kereket fő kell rakni a patkára, mert eléggé lejt az egyik irányba. Na tehát, én itt ki fogok venni egy fél óra szünetet. Tudom, utána meg érkezem, viszont a tejüzembe egyértelműen sajnos nem tudlak titeket bevinni, mivel hát egyértelmű, hogy miért nem. Szerintem nem is videózhatok ott, meg nem is látom értelmét oda bevinni titeket, hogyha nem tudok nektek normálisan megmutatni semmit. Meg hát csak jobb a békesség alapon nem viszlek be. Lehet, hogy az azért már kicsit túlzás van, tehát a saját telepjeinkre nem szeretnék bevinni senkit, mert vagy már mint videót, mert úgy gondolom, hogy lehet, hogy abból viszont lehet, hogy baj lenne. Tüsszenteni fogok. Kiveszek egy fél óra szünetet, iszok egy kávét,
és utána jelentkezem, viszont a videót szerintem majd a te üzembe beérkezéskor fogom befejezni, mivel onnan már igazából csak visszamegyünk a telepre, igazából ott már csak megyünk az úton, így is elég hosszú lesz a videó. Majd jelentkezem, miután végeztem a kis pihenőmmel. Na hát le is telt a szünet. 31 percet gyorsan kivettem. Bementem a Mekibe, vettem egy kávét. Azt a dzsuvát, ami a Mekibe van, az valami borzasztó. Hát, gondolom a szombat este vagy a péntek este sok bulizó fiatal. Ez borzasztó, hogy nézett ki az a hely. Egyébként itt elfelejtettem mondani, itt van bent balról jobbra egy kis utca. Azt is láttam múltkor egy teherautót éjszakázni. Tehát itt szét lehet itt nézni, de ezt az Aldi, a Tesco, vagy mi a Lidl előtti helyet, ezt fixen tudom, hogy itt én a múlt héten is elég sűrűn voltam itt, most a héten is, most jövök másodjára, eddig mindig volt itt hely, úgyhogy ezt tudom ajánlani, ha valaki meg akar állni. Na de ott tartottunk, hogy miért is jöttem át éjszakába, és miért ragaszkodok annyira az éjszakához. Az mégpedig az elég egyszerű, hogy sokkal könnyebbek a munkák, tehát ilyen raktáros munkákat csinálunk, a teleptől telepig hordjuk át a tejet, tehát ilyen munkákat csinálunk, pakolni igazából itt a Lidl raktároknál kell, ilyen későn nem sűrűn mennek boltok, egy-két kanyar van ott Hatfieldben, meg Aylesburyben, és azt hiszem egy ilyen nagyon késői kanyar van, ami boltok, de azon kívül igazából tehát volt olyan, hogy 2 hónapig a tejhez hozzá se nyúltam, föl sem mentem a hátuljába a pótkocsinak, mert ráálltam a rámpára, aztán lepakolták. Most lehet mondani, hogy azért, mert lusta vagyok, igazából miért csináljam ugyanennyi pénzért a nehezebb munkát, hogyha bejövök éjszakára, és mivel egyedül vagyok itt, teljesen mindegy, hogy mikor dolgozok, hogy be tudok jönni éjszakába, és akkor könnyebb munkát csinálok, mint hogyha amit most mi a történet. Be tudok jönni megcsinálni a könnyebb munkát, nincs értelme a nehezebbiket ugyanennyi fizetésért. Tehát ez egyértelmű, szerintem mindenki ezt választaná. Igazából. Holott, megint mondom, hogyha ezeket a kanyarokat tudtam volna csinálni, azokat, amiket szerettem, nem ezeket a londoni szorokat egy porszívó az út közepén, akkor azt mondom, hogy igazából még a boltokban is ellennék. Nekem ez a rengeteg szarakodásból lett elegem igazából alapjáraton. Na de mindegy is, azért remélem, hogy ez a videó valamennyire élvezhető lett. Próbáltam úgy a gondolatokat úgy összeszedni. Elég sok minden témát érintettünk ebben a mai videóban. Majd jelezzétek nekem, hogy ti melyiket szeretitek jobban az ilyen vagy mi történt. Egy rendőrautó, 2 rendőrautó, 3 rendőrautó. Itt egy autómentő. Várkoztak itt az emberek. Na, tehát azt akartam mondani, hogy majd jelezzétek, hogy milyen jellegű videók tetszenek jobban, az ilyen hosszabb, beszélgetős, sztorizgatós, kicsit több témát érintő videók, vagy a rövidebb, tömörebb, de kevesebb mondani valóval bírók. Ott ő csak úgy lazán az út közepén egy fekete csávó vagy nő, fekete nő, itt az autópályán. Vagy hát ez nem autópálya, de akkor is az autótól itt ül a fekete nő a szallagkorláton. Szóval, ja, hogy kinek melyik videó tetszik jobban, ez a több témát érintünk, sokat beszélgetünk, sztorizgatunk, vagy a rövidebb, tömörebb videók, fél óra, 40 perc maximum, vagy lehet annál hosszabb is. Próbálok azért minél érdekesebb helyekre
mindent az interneten észreveszi, beszól a cégnek, azért nem keresem a bajt, tehát ahova megyek, ott videózni fogok, de így címet, ilyen adatokat nem fogok megadni, maximum, mint például itt is lidőraktár, meg melyik lidőraktár, és ennyi. Igazából olyan dolgokat mondok el, csak ami igazából bárki el tud érni, tehát nem titkos dolgok ezek. Aztán remélem, hogy nem lesz belőle probléma. Szeretném ezt a videózást csinálgatni, még sok téren kell fejlődni. Legfontosabb az, hogy ilyen jobban összeszedett mondatokba beszéljek, tehát azért sokszor észrevettem a videókban, amikor így megvágom, hogy így eléggé össze-vissza beszélek kicsit, tehát meg vagyok kavarodva, össze-vissza érintek többféle fajta témát. Ezen kell majd dolgozni, hogy jobb legyen, de én úgy vagyok vele, hogy nem lehetetlen. És igazából így ennyi. Most egyébként jövő hét vasárnap megyek haza. Már várom, bár ilyen kettős érzésem van ezzel kapcsolatban, mivel ugye a héten alig dolgoztam, így ilyen rossz érzés van bennem, hogy alig dolgoztam a héten, és jövő héten már megyek is haza. Ezen is változtatni kéne, hogy nem a munka a legfontosabb. De majd ez is idővel alakul. Ha otthon vagyok, akkor majd ha valakit érdekel, akkor meg szeretném mutatni a lakást, amit felújítottam, amiben élünk otthon. Most párom is él, lakik. Azt be szeretném mutatni, mert az egy olyan dolog, amire nagyon büszke vagyok. Most már 2 éve, azt hiszem 2 éve lakunk benne. Egy vagy 2 éve. Már másfél vagy 2 éve. Már most így nem tudom. Lakunk benne. Arra nagyon büszke vagyok, hogy azt megcsináltam. Saját pénzből. Volt persze segítségem, de saját pénzből, tehát nem hitelből, arra nagyon büszke vagyok. Természetesen, tehát ezt úgy mondom, hogy nem hitelből, ugye a felújítás nem hitelből, de egyébként magát a lakást, a lakrészt azt a szüleimtől kaptuk. Ugye egy nagy családi ház van nekünk Szegeden, amiben több lakás van kialakítva, és abból az egyik lakást megkaptuk. De ott a vezetékektől a fűtésen szinte csak a falak voltak meg a tető. Az összes nyílászáró, ablakok, tehát minden, a nyílászáró meg ablakok az ugyanaz, azt jól megmondtam. De mindegy, az összes nyílászárót, fűtést, mindent újra kellett csinálni, de majd úgyis, ha eljön az a videó, akkor bevágok, hogy milyen volt, meg milyen lett. A tetőteret is beépítettem. Az is megérne egy misét, hogy nézett ki a tető, de mindenről majd szeretnék egy külön videót, amiben megmutatom, hogy nézett ki és milyen lett. Arra nagyon büszke vagyok. Remélem, hogy érdekel titeket.
nélkül most inkább tehát ahogy mondjam, hogy ez ne hangzódjon rosszul. Tehát most nem arról beszélnék, hogy van egy felújított lakásom, hanem van valamennyi pénzem félre rakva, hogy vegyek egy házat. De ezt megkaptam, ezt felújítottam, szerintem nagyon jól sikerült. És nem volt kevés pénz, az hozzá kell tennem, nem szeretnék számokat mondani, de bebútorozva mindennel nem volt kevés pénz. Nem spóroltunk semmivel. Például fönn a tetőtér az 25 centi szigeteléssel van beszigetelve, meg ilyen apróságok. De ha majd elérkezünk ahhoz a videóhoz, ha érdekel valakit, akkor abban meg elmondom nagyjából, hogy árakról nem akarok beszélni, de meg szeretném mutatni nektek, hogy milyen a mi kis lakásunk. Nem nagy, de a miénk, ha jól emlékszem, ilyen 46-48 négyzetméter, talán valahogy így. Lehet, hogy most hülyeséget mondtam, de azt hiszem valahogy így van, ugye a fönti-lenti rész. Na mindegy, ha majd eljön az a videó, akkor majd jó bővebben kibeszéljük ezt. Remélem, hogy az is tetszeni fog nektek. Meg hát majd jönnek az autós tartalmak. Öcsémmel, meg az egyik jó barátommal gondolkoztunk indítani egy közös YouTube csatornát, ami hát nem tudom, hogy sikerülni fog-e, de ha minden jól megy, megvan az első videó ötletünk. Maga az ötlet biztos meg lesz valósulva. Az, hogy most le lesz videózva vagy nem, az majd kiderül. Azért nem akarom elmondani, hogy mi az ötlet, mert nehogy valaki más megcsinálja otthon, és akkor már nehogy az legyen, hogy mert hogy mi utánozzuk a másikat. De szerintem egy nagyon érdekes videó lesz. Ha lesz róla videó, hát videó valamilyen formában biztos lesz. Az, hogy most egy közös YouTube csatornán, vagy ezen a csatornán lesz róla videó, azt még nem tudom. De én arról videót mindenféleképpen fogok készíteni, mert szerintem egy olyan állatság lesz, amit szerintem Magyarországon nem sokan csináltak meg. Nem mondom, hogy nem csináltak meg, de én úgy tudom, hogy nem volt erre még példa. De aztán lehet, hogy hülyeséget beszélek és már valaki megcsinálta, de majd az kiderül. De szerintem az egy nagyon-nagyon jó videó lesz, de majd, hogyha eljön az ideje, egyébként ezt tavasszal tervezzük, akkor ha nem ezen a videó, ezen a csatornán lesz fönt, akkor lesz róla egy kis videó részlet, ilyen kivágás, és majd be lesz linkelve a rendes videó a közös csatornán, ha végül megalakul. Szerintem azt érdemes lesz megnézni, mindenféleképpen fogok róla videót készíteni. Az idei évben így a legfőbb célom egyébként, hogy minél több pénzt spóroljak, ugye, hogy haza tudjak költözni, de a másik oldalról meg szeretnék egy pár túrát beiktatni, mert amíg itt Angliában élek, addig megbírok engedni magamnak olyan dolgokat, amit otthon már lehet, hogy nem fogok. És úgy vagyok vele, hogy még itt van egy-két túra a Tarsolyba, amit meg akarok valósítani. Ez van köztük egy túra innen elindulni Angliából. Egyébként tehát az autó az már ki van nézve, tehát az már le van beszélve, elvileg a hónap végén meg is kapom. 200 fontért vásároltam egy Renault Clio-t, és azért ezt, mert ez egy nagyon olcsó valami, amire pont ez a lényeg a videónak, hogy egy olcsó szarral végigmenni Európán. Persze majd az fel lesz megkészítve az autó, vezérléscsere, olajcsere,
ez közte természetesen, ezek még csak a nagyobb megállók, közte még több megállót. Egyébként a Volkswagen múzeumra is gondolok, Wolfsburgba, azt hiszem úgy ejtik, úgy mondják, ott is szeretnék elmenni, ugye az kicsit kiesik az útvonalból. Monaco is egy olyan pakancslistás hely, hogy nem is megszállni ott, meg nem is ott maradni, legalább egy napot eltölteni ott, amíg itt kint élek, amíg megengedhetem magamnak, hogy elmenjek, mert otthon már nem biztos, hogy az otthoni fizetésből meg fogom meg tudni engedni magamnak, de reméljük, hogy nem így lesz. De amíg itt kint vagyok, addig ilyeneket szeretnék csinálni, meg Stonehenge-hez még elmenni egyszer, amíg itt vagyok. Glasgow-ba akarok elmenni, meg ilyen helyekre. Na de mi lassan érkezünk az úti célhoz, ami azt jelenti, hogy lassan elérünk a mai videó végéhez. Én nagyon remélem, hogy ez a beszélgetős, sztorizgatós történet ez így tetszett nektek. Aki megnézte idáig, annak külön köszönöm. Egyébként, ha van valakinek erre igénye, akkor akár így podcastként is hallgathatja, tehát az, hogy most megyek az úton, nem biztos, hogy annyira izgalmas, meg én itt pofázok. De hogyha például berakott podcastként is hallgatod, az már nekem is segít. Egyébként itt a 406-os meg az A10-es találkozása. Itt van nekünk egy tejüzemünk. Ide fogunk mindjárt bemenni. Ez is majd olyan érdekes, hogy addig elviszlek titeket a bejáratig, de onnan tovább nem. Hogy itt van a házak között egy tejüzem. Csak így random. Álmomban nem fordultam volna oda le, úgyhogy nem tudnám, hogy itt van a tejüzem. Itt az XPO-s kollega már itt kint áll. Be van függönyözve szüneten. Úgyhogy ennyi is lenne a mai videó. Még annyit szeretnék, hogy befordulok oda az utcába, hogy lássátok, hogy milyen szinten lakóterület között van a tejüzem. Egyébként ez egy eléggé kisebb tejüzemünk, a nagyobbik az ott van Aylesburyben. Van fönt egy Leedsbe, meg a Westburybe, de ott azt hiszem csak vajat csinálnak. Na és ha elnéztek balra, ezek mind lakóházak, jobbról is lakóházak, és ott szembe velünk, az már a tejüzem. Na de még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és remélhetőleg a következőben találkozunk. Ha tetszenek a videók, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok!